Jó napot kívánok, ez itt a Tomi és a Tomi Show. Eljárt az idő a hagyományos világsók felett, amelyek zárt környezetben rendelkeznek korábban. A héten egy különleges valóságshow indult, amelyben a kötelező feladatokra fogják helyezni a hangsúlyt. Hajmeresztő próbákat kell kiállniuk azoknak a játékosoknak, akik az egy hete kezdődött Kihívás elnevezésű valóságsóban indultak az 50 millió forintos főnyereményért. Az újfajta valóságsó ezúttal nem arról szól, hogy embereket hosszú időre bezárnak egy házba, hanem épp ellenkezőleg a világ számos pontján érdekes feladatokban kell helytállni. Németországban például lovagok módjára hatalmas élethű sárkányokkal kell megküzdeniük, és amint győztek, már vitték is őket a következő helyszínre. A játékosok tudják, hogy nem minden feladat valódi. A gumiember utánzása és a lábbal teázás pont egy olyan csali feladvány, amit valójában nem is kell teljesíteni, de aki ezt nem veszi észre és próbálkozik, az lassabban ér a célba. Az egyik legnehezebb küldetés, hogy állatokat is rá kell venni bizonyos tevékenységekre, például kecskéket kell gördeszkán utaztatni, anélkül, hogy lepottyannának. Néhány kecske meglepően jól tűri a suhanást, de általában ez a betanítás okozza a legtöbb nehézséget a szereplőknek. A játékosok nagyon szeretik a sivatagi autózás számot, melynek keretén belül egy miniatűr járművel kell keresztül vezetniük a Mojave sivatagon, miközben különböző akadályokon kell átküzdeniük magukat. A kicsi kocsi ugyan gyakran elromlik, de a táv egy nap alatt teljesíthető. Az már bebizonyosodott, hogy a résztvevők abszolút kedvenc feladata a Csillagok háborúja egyik részének újrajátszása, melyet életnagyságú bábuk segítenek. Ehhez képest az óriási méretű motorkerékpár vezetése nem tűnik nagy számnak. Külön a hölgyekre tekintettel magas sarkuban futást is rendeznek, aminek már a férfi változatát is tervezik. A játékosok közül a nézők győztest szavaznak meg, aki a pénznyeremény mellett ezt a pici kutyát is hazaviheti. Új sport van kialakulóban a Fülöp-szigeteken. Helyi fiatalok a snowboardozáshoz hasonló módon siklanak, csak itt éppen a környezeti sajátosságokat kihasználva hó helyett mindezt a homokdűléken teszik. Az új őrület a sandboarding névre hallgat. Ez a sandboarding, azaz a homokdeszkázás. Az ötlet két Fülöp-szigeteki fiatal fejéből pattant ki, akik egyik nap autókázni indultak a dűnékhez, és eszükbe jutott, hogy mi lenne, ha kipróbálnák a siklást a homokon. Rétegezett fát használva elkészítették az első homokdeszkát, és kipróbálták, milyen a száraz és sima felületen csúszkálni. Nagyszerű mókának tűnt. A Fülöp-szigeteken 5-10 emeletes házmagasságú homokdombok alakultak ki az időjárási viszonyok miatt. A dél-kínai tenger csapkodó viharos hullámai és az erős északi szél alakította ki ezeket a hatalmas dombokat, ezért a terület érintetlen és lakatlan maradt. Tökéletes pálya az új sporthoz. Olyannyira jó ötletet talált ki a két Fülöp-szigeteki fiatal, hogy most már túrákat is szerveznek az odalátogató nyaralóknak. Olyan kalandokban vehetnek részt, amiben először jeeppel száguldoznak végig a lejtőkön, aztán pedig kipróbálhatják a sandboardingot a meredek homokdűnéken. Természetesen a hatás nem marad el. Rejtélyeskor sújtja egy angol állatkert lakóit. Még nem tudni, milyen betegséget kaptak el a londoni állatkert hüllői, de a tünetek már az emlősökön is mutatkoznak. A gondozók és látogatók is aggódnak, de már a szakemberek már vizsgálják az állatokat. Ismeretlen eredetű betegséget fedeztek fel a gondozók a londoni állatkertben. Először a hüllőház lakói között. Többek között a kígyók és a békák esetében is azt tapasztalták, hogy az állatok nem hajlandóak elfogadni a táplálékot. A furcsa betegség időközben a ragadozóknál is felütötte a fejét. A szumátrai tigris esetében ez különös gondot jelent, mivel ez egy kihalástól veszélyeztetett faj.
A gondozók nem mernek közel menni a kiszámíthatatlanul viselkedő állathoz, ezért a ketrecén kívülről próbálják etetni általános orvossággal átítatott hússal. A gondozók nagyon aggódnak az állatok állapota miatt, és amíg nem derül ki, hogy pontosan mi a baj, folyamatosan vizsgálják őket. Szakemberek és állatorvosok is érkeztek már más országokból, hogy segítsenek, de egyelőre csak azt tudják felmérni, hogy más állatkert lakóihoz képest milyen eltérést mutatnak a londoniak. A táplálékot az állatok nem utasítják el teljesen, csupán az egészséges fejlődésükhöz szükséges adagot nem hajlandóak elfogyasztani. Ehhez hasonló problémát korábban már tapasztaltak, mégpedig pont ebben az állatkertben, de akkor kiderült, hogy csak az eledel minőségével volt gond. Most azonban az állatok viselkedése változott meg. Bizonyos egyedek, például ez a hangyász még teljesen egészséges, és éppen annyit eszik, amennyit kell, de a gondozók azért őt is megvizsgálják. Az állatkert egyik legidősebb lakója, a 45 éves Noémi nevű teve, viszont már egyáltalán nem hajlandó enni. Szuperhősök nem csak a filmekben léteznek. Tokió egyik metróállomásán ugyanis zöld szuperhős jelmezben és maszkban bukkan fel időről időre egy japán férfi, aki táskák és babakocsik cipelésében segít a járókelőknek. A hatalommal nagy felelősség is jár, így vélekedik egy 27 éves japán férfi, aki szuperhős jelmezben pompázik a metróállomások lépcsőin, hogy segítsen az időseknek, a nehéz csomagot cipelőknek és a babakocsis anyukáknak. A zöld maszkos hős 3 hónapon keresztül segíti egy nyugat-tokiói metróállomás utasainak életét. Ezen az állomáson sem mozgólépcső, sem akadálymentes berendezés nem található, ezért az emberek rendkívüli módon értékelik a szolgálatát, meséli egy 5 éves kisfiú édesanyja. A csomagok cipelése sokaknak már 2 lépcsőfok esetében is megerőltető, ezért szívesen fogadják el a hétköznapi hős segítségét. A japán férfi elmondása szerint kezdetben nagyon furcsálták a tevékenységét, és sokan vissza is utasították, de egy idő után örültek a felajánlott kedvességnek. A japánok ugyanis szégyellnek segítséget kérni, mert úgy érzik, így tartoznak a másik félnek. A maszk viselete azonban feloldja ezt a gátlást, és mára a gyerekek is régi ismerősként üdvözlik a zöld ruhás szuperhőst. Köszönjük a figyelmet, viszontlátásra! És most a várható időjárásra. Mint láthatják, a következő napok időjárását ciklonok, anticiklonok váltakozása határozza meg. Az elmúlt napokban tapasztalt hideg után egy nyugat felől érkező melegfront hoz enyhülést a hét második felében. Ma este viszont még marad a hűvös idő, északon 3 fokos fagy várható. A holnapi nap során változékony időre lehet számítani, északon esővel, délen köddel. Az egész Kárpát-medencében felhős lesz az ég, időnként kisüt a nap, legfeljebb 12 fokig melegszik az idő. Keddig még hideg front várható, kevés napsütéssel, viszont szerdától kitisztul az idő, és éjszakai fagy is enyhülni fog. Ezennel megköszönjük a figyelmüket, viszontlátásra!